Ha levágom az oknim tetejét, vajon visszanő? Háj, az élet bölcsessége. Meg kéne támadni Arankát. Mondjuk az a Marika. De Arankának múltkor láttam egy olyan szép virágszálat a nyakában, ameddig itt Marika hülyül, én rátámadok a virágra. Ha levágom az oknim tetejét, ezt már kérdeztem. Azt hiszem, ideje lenne vennem egy zoknit, és kipróbálom. Tényleg, hogyha levágom el az oknim tetejét, akkor visszajön. Úristen! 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 Virág! Ne! Úristen! Úristen! Marika, még! Miért? Hol a méhecske? Vagy hogy is hívják? Katica ki? Lehet, hogy egy pad vagyok, de attól még tudok beszélni, és ez fáj nekem.